Hát ha nem szakad el addig, akkor igen, úgy ugye? A passzon. Egy életünk fiatal ember. Oda várjuk, hogy menjünk. De a kettő, az nem a horizonton. De ki szép nagyon! Ekkor szembe találkozik a szerencsekapu berendezéssel. Áthalad alatta, figyeljék a különbség. Hát ennyi volt a különbség. Ami hasonló mértékű kedélyállapot javulása számít. Ne igyon Coca-Colát, hanem szájósan szerencsevonatban. Mi lesz a masinista? Mi lesz a büfés? Jegyvizsgáló? Jó, akkor te vagy a jegyvizsgáló. Te leszel a masinista? Veled szállj a